Sziasztok, én Szegasztar 1 vagyok, és ez a videó arról fog szólni, hogy kempelek a Mesterem Celestioncraft Sky PvP szerverem. Na, hát hozzá is látnék. Mondom, és akkor én szépen full diaszedbe egy véggyöngyöt pazarolván átdobom oda. Az a gyerek ott már is menekül, én pedig eszek egy aranyalmát. Na, oké. Hát most ugye az előre kellett, hogy meneküljek, mert megölt volna, és én nem akarom, hogy meghalljak. És spawnoltam, és remélem, hogy nincs ott. Oké. Hát ugye, jó. Azt ott, milyen mester? Guru mester. Hoppá, oda nem megyünk. Viszont én azt a gyereket onnan ki akarom szedni. Úgyhogy én oda most oda fogok. És azért is dobni egy véggyöngyöt.
Most ugye kiürítem az aranykardomat, mert az nem kell. És visszamegyek a spawnerra. Azért, mert én félek, hogy meghalok. Hát most lehet, hogy ez nem túl izgalmas, de viszont egy gyémánt sokkal többet ér, mint ez. Bármelyik könnyen többet ér, és kicseréljük. Oké. Oké. Na, hát és én akkor kempelnék mondjuk ott nem, mert ott túl sok az a csóróleli. Mondjuk kempelek. Ott ki van? Nem. Szikakardom, nekem meg csak diakardom, hát most is nem megyünk oda. Főleg, hogy ott van-e... Aha, nem is szikrás kardja. Akkor viszont megyek is kiszedem. Vagy mégsem. Francba. Nem baj. Oké. Jó. Oké. Jó. Oké. Na, hát én most veszek egy diakardót, aztán lekérem a diaszettet. Na, én ha eljutok egyáltalán a diakardig. Oké. Na, ott azért öltem el magam, mert 3 életem maradt, 2 ütés voltam fakarddal. És akkor most fordulunk komolyabb dologhoz, azon megyek. Igen, ezért komoly dolog, mert rohadt nehéz parkour. Igen. De én akkor is megyek, ha nem akarok, ha nem kísér senki utamon. Igen, az utolsónál ott szégyen elrontani, de hát most úgy sincsenek, itt megyek ezen. És akkor elmegyünk. Ja, igen. Nagy csodálkozatok, hogy ti nem tudtok ennyi kitet lehívni, én azért tudok, mert én mindenható vagyok. Az egy rang. Kezdő. Ha nincs rangod, akkor le tudod hívni a kezdőt, ami ad egy fakardot, egy íjat, 32 dinnyét,
32 almát, meg 10 nyilat. Ezt adja a kezdő. A felderítő ad egy bőrszettet, sapka, melvért és csizma meg nadrág. Aztán ennyit tudtok lehívni. Oké. Oké, ezt eldobáltam. Oké. Na, hát és én úgy szoktam, hogy ezt az első sort itt végig telerakom, plusz egy lesz a kezembe. Oké, és így, és akkor azokat, amik nem kellenek, berakom. Akkor ezek így kellenek a kezemben. Na, és akkor megyek oda kempelni. Lángosíjak vannak, úgyhogy oda nem megyek. Hát megyek akkor inkább megint oda, ide. De mi a picsom már? Hogy lelők! Istenem, már bazd meg! Mindegy. Na, hát ez a videó ennyi lett volna. Sziasztok!